Üdvözöllek újra a csatornámon. Ebben a videóban megnézzük, hogyan alakult a májusi hónap kereskedés szempontjából, és miket is tanulhatunk ezekből. Jelenleg itt a naplómat láthatod a képernyőn. Májusi hónapban csak 4 kereskedésem volt, ez így elsőre azért kevésnek tűnhet, viszont fontos megértened, hogy a kereskedés az nem arról szól, hogy folyamatosan pozícióban legyél, folyamatosan kereskedj, folyamatosan az érzelmeiddel küzdj, hanem arról, hogy kizárólag csak az előre definiált checklistednek, keretrendszerednek megfelelő setupokra reagálj. Illetve ebben a hónapban volt néhány bank holiday is, Amerikában is, Németországban is. Ezek azért hosszú távon sokszor nem rendelkeznek ezek a napok kellő likviditással, illetve volatilitással a piacnak, így konzisztensen nem szoktam trédelni. Amikor bank holiday van, hogyha hosszú távon konzisztens sikerre törekszel, akkor meg kell értened és meg kell tanulnod, nemet mondanod a random lehetőségekre, amit a piac felkínál. A kereskedés az nem egy játszóház, nem egy játszótér. Ez egy vállalkozás, amit csak és kizárólag fegyelmezetten a keretrendszered mentén fogsz tudni hosszú távon konzisztensen működtetni. De azért emelem ki a konzisztens szót, mert hosszú távon lehet egy keretrendszert úgy is működtetni, hogy össze-vissza húzol bele különböző újabb és újabb szabályokat, viszont az inkonzisztenciához fog vezetni, aminek hosszú távon nem lesz egy konzisztens eredménye, ezáltal pedig nem fogsz tudni statisztikát felépíteni magadnak, amiben meg tudsz bízni minden egyes nap, akár egy drawdownban, veszteséges sorozatban, akár egy nyerő sorozatban, és így tovább, és így tovább. Jelenleg itt most pont a képernyőn láthatod, hogy az FTMO kifizetésem is a mai napra érkezett meg, viszont itt az összeget azt nem fogom nyilvánosan megosztani, nem is osztottam ezt soha, jövőben sem fogom számadatokat megosztani, nem a pénznek a fitoktatása a célom ezzel a csatornával, meg úgy unblock semmivel, hanem a tudásnak az átadása. Tehát a célom az az, hogy értéket adjak nektek. Ha csak egy gondolat, egy módszer, egy új stratégiai szemlélet segít neked abban, hogy bármilyen területen a kereskedési utat során fejlődj, akkor már megérte ezeket a videókat elkészítenem, illetve ezt a csatornát létrehoznom. Nem húzom tovább a szót, nézzük meg részletesen a májusi kereskedéseimet, és tanuljunk belőlük együtt. Kezdjük az első kereskedéssel, ami az XAUSD-n volt. Ez 6-án, 16 óra 30-kor nyílt be maga a limitáros megbízásom, egy long, tehát egy vételi pozíciót vettem fel. A kimenetel pedig take profit 2,5-ös risk-reward ratio-val, amit erről tudni kell, hogy 2,5-szer többet nyersz, mint amit veszítesz az adott kereskedésem. Nézzük meg a technikai részét, hogy mi volt a mögöttes logika. Ugye előző jelentős swing csúcsunk, tehát fraktál high, az árfolyam letörte, nagyon impulzív emelkedést látunk itt. Kicsit itt vissza kell pörgések, mert maga a kereskedés valahol itt ebben az impulzusban volt benne. Illetve, hogyha fölmegyek a napos idősíkra, itt is azért nagyon-nagyon impulzív emelkedés történik az aranyon. Aki egy kicsit is ért a kereskedéshez, annak nem feltétlenül gondolnám, hogy problémát jelent, hogy meghatározza, hogy mi is történik az aranyon. Nagyon-nagyon impulzív emelkedést látunk minden idősíkon, és minden idősík támogatja nekünk a vételi pozíciónkat, viszont magának a keretrendszernek megfelelően jelenleg nekünk ezzel a felfelé tartó bullish impulzussal kell foglalkoznunk. Ugye egészen addig, amíg maga ez a felfelé tartó impulzus véget nem ér, tehát egy market structure shift-tel maga a struktúra meg nem törik, ami alapvetően így néz neki, addig egészen teljesen mindegy, hogy maga az új meglévő impulzusnak hány százalékáig halad az árfolyam, Fibó 168, és így tovább, és így tovább. Amíg nem látod az M15-ös struktúrán ezt a képet, hogy kialakult az előző jelentős völgynek egy szignifikáns törése, vagy egy megfelelő fordulós jelzés ki nem alakult az impulzus végén, addig mindenképpen csak és kizárólag longban gondolkozunk. Hogyha ez megtörtént, akkor pedig nyilván ugye ilyenkor fel lehet húzni
a genboxunkat, és akkor, hogyha maga a struktúra megtört, akkor pedig ugye ez az impulzus lesz nekünk kereskedhető mindössze az extrém zónáig, hiszen itt jelenleg ugye egy vételi, tehát egy bullish daily biasunk van, és az alsó sáv lesz úgymond nekünk a discount zónánk. Úgyhogy ennyit itt az elméleti részről, ami körbefoglalja még az előző videónak a tartalmát. Jó, nézzük meg, hogy mi volt itt nekünk az M15-ös idősíkunkon. Nagyon impulzív emelkedést látunk, nagyon-nagyon impulzívan halad az árfolyam felfelé, és itt lesz nekünk maga az entry modellünk. Ugye itt volt nekünk az előző jelentős csúcsunknak az impulzív törése. Ezzel itt nagyon szépen meg lehet határozni azt, hogy az árfolyam impulzívan szeretne tovább haladni, ráadásul úgy, hogy hagyott egy óriási fervejügepet az árfolyam, illetve itt volt nekünk egy szépen meghatározható orderblokkunk is. Ugye ez lesz nekünk itt a PDÖri tömbünk, ahova az árfolyam ilyenkor előszeretettel reagál vissza. Itt a PDÖri tömbökről, amit érdemes tudni, hogy ennek, illetve az FE-nek mindenképpen ugye extrém zónában kell elhelyezkednie. Tehát itt, hogyha erre felhúzom a Fibómat, akkor ugye itt a lila vonal alatt kell, hogy elhelyezkedjen. Ugye ez lesz nekünk itt az extrém discount zónánk, egy bullish order flow esetében, az order block az pedig nyilván mindig extrém zónában fog elhelyezkedni. Úgyhogy itt limitáros megbízással felvettem a pozícióimat, itt volt ugye long pozíció ezen az árszinten, stop lossomat azt nem teljes szélső értékkel számítom, hanem maga a range-nek az extrém 90%-ához húzom, amit erről röviden tudni kell, hogy a miértjét is megértsd, azért használom ezt így, mert a range-nek az extrém 90%-át nagyon ritkán teszteli vissza az árfolyam, viszont hogyha azt visszateszteli, akkor az esetek többségében hosszú távon elérni a 100%-ot, viszont ezzel így risk-reward ratio-ban javítunk az átlagos nyereségeinken. Jó. Megtörtént a visszatesz, nagyon impulzívan visszareagált az árfolyam erre a PDÖri tömbre, hogyha erre a PDÖri tömbre egy gameboxot felhúznék, akkor szinte az FVG és az orderblocknak az 50%-ára reagált vissza az árfolyam, és aztán nagyon impulzívan indult el tovább, és megcsinálta a tervezett célárunkat, illetve a take profitot. Na most itt a take profittal kapcsolatosan, illetve a pozícióknak a menedzselésével kapcsolatosan még amit hozzáfűznék, hogy nem feltétlenül kell neked take profittal dolgozni, viszont én sokkal nagyobb konzisztenciát tudok felmutatni, hogyha egy bizonyos árszinten, Fibónak a nullás szintén take profittal kiszálkozódott pozícióból, hiszen ilyenkor mentálisan is sokkal könnyebb, sokkal jobban tudok azonosulni az adott kereskedéseimmel hosszú távon, és nincs meg a nap folyamán az utolsó újabb impulzusban a stressz, hova módosítsam ilyenkor a stop lossomat, hogyan húzkodjam a meglévő profitomat, mikor szálljak ki az adott pozícióból, ezt a hírekkel össze konzultálni. Alapvetően is nehéz, mert M15-ös idősíkon trédelünk, és azért nap folyamán most már 2025-öt írunk. Nagyon sokszor vannak piros hírek, és ezáltal én úgy gondolom, hogy nehéz lehet mentálisan is hosszú távon úgy dolgozni, hogy nem egy adott árszinten vagy Fibonacci szinten lépsz ki a kereskedésből, hanem azt akár még menedzselni szeretnéd. De ez is csak egy tipp, nem feltétlenül kötelező ezt megfogadni. Mindenki, ahogy gondolja. Itt a videó elején, illetve még a legelső videóban is elmondtam, hogy nem feltétlenül kell mindenkinek ezt a keretrendszert követni, hogyha ebből te be tudsz építeni magadnak néhány olyan dolgot, ami számodra hasznos, az már egy tök jó dolog, de nem feltétlenül kell neked így kereskedni. Sem a stop loss-t nem kell úgy használnod, ahogy én használom, sem magát a belépési szintet nem kell úgy használnod. Ez itt mind-mind csak egy példa, egy entry modell, és azt szűrsz ki magadnak a saját keretrendszeredbe, amit szeretnél. Folytassuk a következő kereskedéssel. Ez az USD Japán lesz. 8-án volt a kereskedés, 15 óra 15-kor.
Ez szintén take profit volt, szintén 2,5-es risk-reward ratio-val zártam a pozíciót. Itt vagyunk az USD Japánnak a chartján. Magasabb idősíkról kezdjük ugye mindig az elemzést, H4-ről. Itt, amit múltban meg tudunk határozni, hogy itt volt nekünk egy elég impulzív break of structure-ünk, ugye magas struktúra bullish irányba megtört, és itt volt nekünk egy nagyon impulzív visszatesztünk. Itt ugye egyértelműen a Gembox-szal kell nekünk dolgozni, és látjuk azt, hogy extrém tartományban volt nekünk egy fair value gapünk, ezt az árfolyam itt azért nagyon impulzívan átáraszta, viszont itt az alján erre az order blokkra reagált az árfolyam, és aztán innen indult el ugye a meglévő extrém discount tartományból a felettes idősíknak a struktúrájának az irányába, és M15-ös idősíkon pedig látod azt, hogy nagyon impulzívan és nagyon-nagyon szépen követi a struktúra egymást, tehát emelkedő csúcsokat, illetve völgyeket látunk, és maga a kereskedési ötlet, az pedig itt volt. Itt volt nekünk egy fair value gapünk, illetve ami ez alatt van, egy gyönyörű szép, alacsonyabb rangú order block lesz. Impulzusban kialakult nekünk ugye egy jelentős völgyünk, tehát ez lesz itt nekünk a legutolsó jelentős swing low, fraktál low értékünk, és itt már is egy Fibonacci-val meg tudjuk határozni azt, hogy az FVG vajon extrém tartományban van, és nagyon szépen látod, hogy az 50% alatt helyezkedik el, és itt egy limitáros vételi megbízást helyeztem el. Ahogy említettem, szintén 2-feles risk-reward-dal, és nézzük, hogy az árfolyam hogyan reagált. Itt vett fel a pozíció, úgyhogy itt kereskedésben voltunk már ugye egy limitáros megbízással, és aztán habozás nélkül itt hát egy bő 3-4 óra alatt aztán, ahogy itt visszareagált az árfolyam az entry helyszínünkre, utána nagyjából bő 1 óra után elérte a take profitot az árfolyam. Tehát, ha a napos idősíkra felmegyünk, itt alapvetően azért egy esést látunk, és itt volt nekünk egy extrém völgynek a törése. Ugye itt is napos idősíkon is azért segíthet ilyenkor meghatározni azt, hogy az árfolyamnak vajon mi lehet a célja. Ugyanúgy magasabb idősíkokon is működik kereslet-kínálat, és a piacokat mindig is ezek fogják irányítani. És itt is látod azt, hogy maga, ahol a kereskedést végrehajtottam, ez itt egy extrém zóna volt, de viszont ez a napos, alacsonyabb H4-es struktúra itt ugye véget ért, és itt is ugye az árfolyamnak alapvetően ez a felső zóna ilyenkor a célja, tehát egy extrém prémium zóna, amivel itt egy eső bearish order flow-t látunk. Harmadik kereskedés, Audi Japán, 14-én volt, 9 óra 45-kor, tehát egy London Session közepén, szintén ez itt egy short megbízás lesz, és a vége szintén nyerő volt. Itt vagyunk az Audi Japánon, nézzük, hogy magasabb struktúra, tehát a H4-es struktúránk által mi az, ami történik. Itt volt nekünk egy erős, jelentős, 2 dinamikus gyertyás felfelé való kitörés, ami által ugye kialakult nekünk magas struktúra törésünk. Itt is hasonlóan az aranyhoz nagyon-nagyon impulzív emelkedést látunk. Hogyha napos idősíkot megnézzük, akkor itt van 2 elég erős, erőteljes likviditás, amit az árfolyam ugye ilyenkor mágnesként vonz, főleg itt ez a nagy fehér gyertya egy order block lesz, de viszont úgy néz ki, hogy ezt átárazni kívánja az árfolyam. Viszont itt volt egy liquidity sweepünk is. Alapvetően ugye itt még nem tudjuk, hogy mi történhet, hogy megtörik itt nekünk a jelentős struktúránk. Itt volt egy nagyon impulzív letörésünk naposon, itt is volt óriási nagy FVG itt ebben az extrém tartományban, illetve itt egyel alatta, de viszont amit látunk, hogy naposan egy újabb impulzus indult el, viszont egy jó előjel lehet, hogy nekünk itt az első
sell-side liquidity, illetve buy-side liquidity-nél volt nekünk egy struktúratörésünk M15-ös idősíkon, de a lényeg annyi, hogy H4-en emelkedésben vagyunk, itt volt nekünk egy jelentős struktúratörésünk felfelé, és itt ugye a Gambox-szal így dolgozunk, tehát jelentős legutolsó fraktál, lótól fraktál H-ig felhelyezzük. Extrém tartományban is H4-en egy óriási nagy gapet látunk, tehát FVG-t. Nagyon jó megerősítés nekünk, hogy ez extrém tartomány, tehát diszkántban található, szóval szintén ugye maga, hogyha a struktúra végét ez az M15-ös időségnek a végén, akkor shortban kezdünk el gondolkozni. Nézzük, hogy mi történt itt. Ugye itt impulzusnak a végén egy elég basic fordulós jelzés alakult ki, viszont a Smart Money ezt ugyanúgy market structure shiftként jelöli, és nagyon jó, megbízható jelzésként szolgál ilyenkor, főleg az, hogyha ezután még egy break-off structure is kialakul. Ugye ez lesz nekünk itt maga a shiftünk, ugye itt az impulzusnak a végén, ugye az árfolyam így indult el felfelé vizuálisan, hogyha mutatom, ugye és itt ez az impulzus végi nagy, dupla csúcs, dupla tető, ki hogy hívja, ott alakult ki nekünk a völgynek a törésénél maga az order flow shiftünk, és ugye ez magával hozta a következő break-off structure-ünket is. Nagyon-nagyon szeretem ezeket az entry modelleket, amikor market structure shift plusz utána kialakul egyből egy break-off structure is, nagyon jó megerősítés ilyenkor, hogy az árfolyam szeretne valóban elmozdulni a short irányba. Technikailag következő lépésünk lesz nekünk ugye a fair value gapünk, ami kötelező elem, illetve itt van nekünk egy viszonylag széles order blokk. Nagyon szeretem ezeket a széles order blokkokat is, illetve itt az FVG-ről is azért tudni érdemes, hogy minél szélesebb, azért az annál jobb, tehát az ilyen nagyon-nagyon vékony FVG-ket nem szeretem elfogadni, és nem is szoktam ilyenkor trédelni, hogyha csak azok vannak, viszont ez így egy nagyon szép PDőri tömb, és nagyon szépen extrém felső prémium tartományban található ez, szóval el is helyeztem a megbízást. Sell limit, ugye a stop lossunk az extrém 90%-on van, és a take profitunk pedig 2.5-nél. Nézzük, hogy hogyan reagált a piac. Nagyon impulzívan elindult felfelé, és annyira impulzívan meg is csinálta a take profitot, ez itt alacsonyabb idősíkon. Hogyha megnézzük M1-es idősíkon, konkrétan 1, 2, 3, 4, 5, 6, tehát konkrétan 5 perc alatt nagyon impulzívan leszakadt az árfolyam, és reagált erre a PDO rhythmre. Hogyha ezt itt tovább húzom, akkor látszik, hogy igazából itt az order blokkot nem is érte el, viszont az első FVG-t visszatöltötte, ami az extrém tartományban volt, és aztán onnan nagyon impulzívan szakadt le az order shiftnek az irányába, és ugye támadja ilyenkor az árfolyam az alsóbb extrém tartományokat. Negyedik és egyben utolsó trade, USD Japán 21-én 10 óra 15-kor szintén short megbízásom volt. Itt a hónapnak a második felében a japános koroszokon nagyon szép short impulzusok indultak el, és ezeket gyönyörűen le lehetett kereskedni. Ennek a kimenetele szintén take profit lett. Nézzük meg először magas idősík, hogy itt mit is látunk az USD Japánon. Nagyon impulzív esés. Itt is napos idősíkon, ami történik. Ugye itt volt nekünk egy struktúratörésünk lefelé. Itt, hogyha felhúzzuk magát a gent, akkor látszik, hogy nagyon szépen reagált a felső extrém prémiumra az árfolyam, és mindez egy fair value gapen történt. Tehát betöltötte nekünk a napos imbalance zónát az árfolyam egy extrém prémium tartományban, és ez egy nagyon jó jelzés ilyenkor, főleg úgy, hogy H4-en elindult egy szép struktúra lefelé, itt egy belső internál likviditás is letört. Ugye ez lesz itt nekünk egy magasabb rangú break-off market structure shiftünk, viszont nekünk itt ami lényeg, hogy itt alakult ki maga a legutolsó és legjelentősebb új impulzusban lévő jelentős swing völgynek a törése. És itt egyértelműen nem 15-ön nem volt más dolgom, mint short pozíciókat keresni és short pozíciót felvenni. Impulzusban a legutolsó fraktálhájunk itt van, tehát a legutolsó jelentős csúcsunk az ez lesz.
van nekünk FVG-nk, tetején van nekünk orderblokkunk, ezáltal megvan nekünk maga a PDO tömbünk, és Fibonacci lesz a következő húzás, és itt pedig látod azt, hogy FVG orderblokk mindegyik gyönyörű szépen extrém tartományban helyezkedik el, és itt helyeztem el ugye a belépési szintemnél a short pozíciót, szintén 2 feles take profittal. Nézzük meg, hogy hogyan reagált az árfolyam. Nagyon impulzív visszateszt volt, mint hogyha kijebb húzom magát a PDO tömböt, akkor vizuálisan jobban látszik, hogy itt is az FVG-t reagálta vissza, az order blokkot már nem. Nagyon impulzívan indult el lefelé, és itt aztán megcsinálta szintén a take profitot, az árfolyam nagyon impulzív esés indult el, és látszik, hogy mennyire szépen impulzívan követte itt az árfolyam magát a struktúrát, és a magasnapos idősíkos FVG után mennyire nagyon impulzívan indult el a bearish H4M15-ös trend. Itt a naplóban láthatjátok a kereskedéseket még egyszer, ugye itt az aranyon volt nekünk a long, aztán következő volt az USD Japánon a következő long, aztán itt volt még a végére 2 short pozíciónk. Naplónak a vezetésére kitérve néhány mondatban erősen ajánlott, és nagyon-nagyon fontos része a naplóvezetés a kezdeti időszakban, hiszen ezáltal tudod a gyakorlásban leszűrni azokat az esetleges hibákat, amik felmerülhetnek majd hosszú távon. Ugye az elején ezért nagyon fontos, utána pedig nyilván, hogy legyen egy kellő statisztikád, és bármikor vissza tudj tekinteni ezekre a kereskedésekre. Szóval a naplónak a vezetése az nagyon fontos, de erről is készítek majd egy részletesebb videót hozni a jövőben. Köszönöm, hogy megnézted a mai videót is. A következő héttől heti 1 alkalommal fogok jelentkezni. Nagyon bízom benne, hogy ezeket a kereskedéseket, illetve itt az előző elméleti órán, amit átadtam nektek, valamilyen szinten előrébb vitt benneteket a kereskedési karrieretek, illetve a kereskedési utatok során, és sok olyan pozitív dolgot tudtatok leszűrni, ami technikailag beépíthető lehet számotokra. Látjátok, hogy keretrendszer alapján működik, és mechanikus. Nagyon fontos a kereskedésben, hogy egy mechanikus rendszerrel dolgozz, hiszen a mechanika alapján fogod tudni kiszűrni, hogy mikor ne kelljen kereskedned, és mikor ne kelljen ott ülnöd a piac előtt. Viszont ennek a keretrendszernek megfelelően mindig, minden egyes nap már a délelőtti London elején meg tudod határozni azt, hogy mikor van lehetőséget trédelni, és mikor nincs. Köszönöm a figyelmet, jövő héten folytatjuk.